Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk egy olyan helyen, ahol tavaly egész nyáron kaszálta a férjem a füvet. Most ismét első kaszálást csinálja idén. Úgyhogy hát kicsit megnőtt a fű, de hát jön a húsvét, és mindenki ilyenkor szépíti az udvarát, kertjét, amit csak lehet. Most mi is itt kaszálunk. Azt mondta a néni, nem kell összeszedni. Úgyhogy most ez alkalommal nem szedjük össze, vagy nem szedem össze a füvet. Férjem csak kaszál, és ennyi a mai munka. Vannak olyan helyek, ahol állandóan kaszálunk, szóval ilyen karbantartásnak hívják, és hogyha a gazda azt akarja, hogy egész évben karban legyen tartva, kaszálva, meg hát ami ezzel jár, azt mi szívesen megcsináljuk minden évben, vagyis minden hónapban. Ha kell kétszer, háromszor, attól függ, mennyire nő meg a fű. Ez minden attól függ, és akkor hát én nem mondok árat, ezt a férjem tudja az árakat, ilyenkor más az ára, amikor karbantartásra megy a dolog. Ha viszont ilyen egyszeri kaszálás, hogy utána vagy hív vissza az illető, vagy nem, azoknak megbeszélés szerint mindig amekkora a fű, az szerint számítsa az árakat. Tehát ezt én így nem mondom ki, meg nem is mondhatom ki, mert az árak nem egyformák, attól függ, hogy kicsi a fű, vagy nagy a fű, meg a területtől, hogy mekkora területről van szó. Csinálunk ilyen udvartakarításokat, pince, máskor tárgyat szoktam mondani, most egy kicsit nehezebb magyarul mondani. Padlás, meg garázsok takarítását szintén vállaljuk, csináljuk. Fák vágását, kivágását, összedarabolását, esetleg ha kell hasigatni, meg ha kell behordani, bepakolni, azt is szoktuk csinálni, megcsináljuk is. Úgyhogy kinek mi az elképzelése, vagy mi az elvárandó munka, azt mindig megcsináljuk. Szóval a munkákat úgy vállaljuk fel, hogy legtöbb esetben kimegyünk megnézni, szabadkán kívül is csináljuk a munkákat. Úgyhogy autóval ki szoktunk menni, megnézzük, de viszont van olyan hely, ahol mindjárt csináljuk is. Nem csak kimegyünk, megnézzük, hanem mindjárt csináljuk is. És akkor nem kell kétszer menni, kétszer számítani a kiszállási díjat. Mert mivel hát Szabadkán is számítunk kiszállási díjat, az is attól függ, hogy mennyire messzire kell menni. Például Szabadka túlsó területére, Kisbajmok, Kelebia, hát tudom, hogy már én nem vagyok Szabadka, szóval mindegy, messzebbre kell menni, akkor kicsit több az úti költség. Ha viszont vidékre kell menni, akkor szintén kilométer után számítom az utat. Az is attól függ, hogy mennyire messzire kell menni. Például Tavankút vagy Gyurgyin, most van egy hely, vagy egy asszony, aki azt akarja, hogy Pacsérra is menjünk el. Hát Pacsérra mondtam, még ki kell számolnom, hogy oda-vissza mennyi fog kelleni. Ha viszont több napos munkáról van szó, akkor lehet, hogy egy pici könnyítést csinálunk azon, hogy akkor nem kerül annyiba az út, mint amikor csak egyszer megyünk ki. De viszont bármilyen munka véget kimegyünk vidékre is, nem probléma. Csak ne legyen átverés, mint nem régen történt,
hogy egy illető felhívott, hogy menjünk ki Tavankútra, és közben meg nem is létezett az az illető, viszont volt egy hasonló nevű ember, aki nem is tudott róla, hogy hát nála van munka. Szóval ki lettünk bolondítva magyarul mondva, de nem baj, tudjuk már, hogy ki az illető. Annak az illetőnek majd idővel vissza lesz adva az átverés, szóval nem maradunk mint senkinek se adósa semmilyen szempontból. Nem csak pénzügyileg, nem csak munka véget, hanem az ilyen átverésekkel kapcsolatban van nekünk taktikánk, ahogy minket vissza szoktuk adni bizonyos illetőknek. Nos, ezt ne vegyitek fenyegetésnek, nem azért mondom, de viszont az ilyen dolgot gondolom senki se nézni jó szemmel, hogy ki van bolondítva egy olyan helyre, ami nem is létezik, és akkor még hazudja az illető, hogy hát majd mindjárt jön, mert ő neki el kellett haladni, mindjárt jön, és akkor egyik nap az van, hogy hát idősebb hang, azt mondja, van egy kövér nagy fája, gelegonya, mit tudom én, másnap meg egy fiatal hang azt mondja, hogy 2 fal, de lehet, hogy 3 is lesz belőle, szóval, na, és mi kimentünk, mert hát ugye nem vagyunk félhalmosak, kimentünk, aztán rájöttünk, hogy átverés az egész, de már mondom, azóta már rájöttünk, tudjuk, hogy ki az illető, úgyhogy vissza fogja kapni valamilyen más módon, amit én nem árulok el, de majd vakarózni fog ott is, ahol sose viszkedett, ezt így szokták mondani, úgyhogy ettől még nem idegeskedünk, sőt, még annál büszkébben csináljuk a saját munkánkat, mert mi nagyon sok helyen meg vagyunk, vagyis legtöbb helyen meg vagyunk becsülve, megcsináljuk a munkánkat mindig úgy, ahogy kell. Soha senki még nem panaszkodott, hogy valami nem tetszik, vagy nem jó. Bármilyen munkával kapcsolatban soha senki, mindenki csak dicsért bennünket, meg ajánlottak is már több helyre. Úgyhogy, ha még annyira szemtelenek lennénk, akkor nem lenne munkánk, így meg viszont annyi munkánk van, hála Istennek, hogy azt se tudjuk, hol a fejünk. Na jó, csak ennyit akartam mondani, hogy ne legyen senkinek unalmas a videó. Jó, mérges a párom, mert vannak itt dolgok, amik másképp vannak most már, mint ahogy voltak, meg hát ugye az utca is el van foglalva autókkal, gazda nincsen, és akkor nem lehet lekaszálni a füvet, ahogy meg van beszélve, könyörögni nem fogunk senkinek se, úgyhogy gazdasszony meg fizet úgy, ahogy fizet, és annyi. Szóval ennyit akartam csak mondani, majd később még a férjem bejelentkezik. Köszönöm a meghallgatást, lájkoljatok, az idősebbektől elnézést kérek, de nem tudok 2 funkcióba beszélni, hogy magázzam is, tegezzem is, így nekem könnyebb, hogyha mindenkit letegezek. Szóval elnézést az idősebbektől. Úgyhogy ha valakinek megtetszik a munkánk, nagyon nyugodtan telefonálhat, mert mi nekünk internetünk olyankor nincs, hogyha kint vagyunk a terepen. Olyankor csak rendes telefonon bírnak elérni bennünket, bírtak. De viszont lehet, hogy azt se halljuk, mert most például itt vagyok közelben a trimmerhez, csöröghet a telefon, nem hallom, szóval vagy visszacsörgünk, vagy visszahívjuk az illetőt, nem gond, csak ne legyen olyan félreérzés, mint ami már történt, hogy hát nem vagyunk otthon, és azt hiszi az illető, hogy nem akarunk jelentkezni. Nem arról van szó, hanem arról van szó, hogy aki megérti, hogy ha zúgnak a gépek, akár cirkulár, vagy akármilyen más gép, még nem halljuk, én sem nem hallom, hiába van nálam a telefon, nem hallom, mert egyszerűen annyira zúg, meg sérti a fület ez a zúgás, hogy nem lehet hallani. Ezért elnézést kérek mindenkitől, de viszont a legjobb, hogyha este hívtok, de ne túl későn, egy ilyen 9 óráig, később már ne hívjatok, mert hát mink is pihenünk, túl sok a munka, pihennünk is kell, most itt vannak az ünnepek mindjárt,
mindenki rohan, még annál több a munka, úgyhogy na, ennyi csak, hogy ne untassalak benneteket. A telefonszám az mindig ki van tüntetve a Facebookon is, a hirdetések alatt, vagy felett, mindegy. Ha tudtok lapozni, vagy kicsit jobban belenézni a dolgokba, akkor lássátok. Ugyanúgy a Youtube-on is, a csoportunkban is, mindenhol ott vannak a telefonszámok, úgyhogy ne kérdezzétek külön-külön árakba, hanem hívjatok fel, esetleg Messengeren lehet írni, de ott is legjobb, hogyha inkább este felhívunk benneteket, és akkor megbeszéljük, hogy kinek mi kell, meg mi az árakat, meg ha ki kell menni, akkor cím, telefon, név, stb. Minden kell. Na jó, ennyit szerettem még egyszer mondani, és akkor én ebben be is fejezem. Lájkoljatok bennünket, ha tetszik, iratkozzatok fel, és mindenkinek kellemes ünnepeket a húsvéti ünnepekkel kapcsolatban. Mindenkinek kellemes húsvéti ünnepeket, úgyhogy sziasztok!